sok emberi szívet. Már nem is hajtott fel a magasba. Na hoztam én bizén, már nem tudok. Egy búcsú könycseppet még fölszállítok. Most már a holdban nem a magosba, lemerült már a nap ered, de holnap reggel is ébredj velem. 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 Jó reggelt, kedves napocskáim! És ha nem találkoznánk ma már, akkor jó napot, jó estét és jó éjszakát mindenkinek! Örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek. Itt van mindenki? Ki az, aki nincs itt? Ja, ez demokratikus kérdés volt. Na, ha ti nem lennétek itt, akkor nagyon hiányoznátok. Szerencsére mindenki itt van, úgyhogy kezdődjön a buli, mindenkit szeretettel köszöntünk. Színpadon kompetens barátai, itt a balomon az én jobb kezem. Csillagszemű! Én pedig tudjátok, Tompepi vagyok és egy kedves kis tavaszi műsorral szeretnénk kedveskedni nektek egy húsvétváró tavaszi műsorral. Szagoljunk csak bele a levegőbe! Érzitek már a tavasz illatát? Igen? Egy kis pizza illattal keveredve. Na hát, tudjátok, ilyenkor nyílnak a szép virágok, lassan nyiladoznak. Ilyen szép sárga a virág a következő, mint amilyen a póló milyen szép sárga. Tudjátok, melyik virágra gondolok? Na, segítek. A neve csak 3 betűből áll. Na? Nem pipa, nem rózsa, nem tulipán. Na, szabad a gazda? Ez a sárga virág nem más, mint a somvirág, aranysárga a virág. Kapuk fű, kapuk szó, kapukolni volna jó. Tűzhasított harapni, tűzhalóval lovazni, árkapokon által, három hátizsákkal, menni nem megélni, este hazatérni. Mondjátok, ismeritek ezt a dalt? Igen? Akkor énekeljük együtt olyan hangosan, hogy a rétenmező minden somvirág kinyíljon. Figyelem! 3 és somvirág, aranysárga a virág. Kapuk fű, kapuk szó, irándolni volna jó. Tűzhasított faragni, tűzhalóval lovazni, árkon által, három hátizsákkal, menni nem megélni, este hazatérni. Hallottátok, leszállt az est, egy pici csúnyúval szemültek, ahogy csak állom a fejünkben. Tudjátok, ilyenkor már csak halkan szabad énekelni, senkit felvégezzük. Tudtok hova énekelni? Tudtok hova énekelni? Akkor próbáljuk meg együtt, hogy somvirág, aranysárga a virág. Kapuk szó, irándolni volna jó. Tűzhasított faragni, tűzhalóval lovazni, árkon
csípott valami ébresztő, nincs valóban, nincs még este. Hárkomokról háttal, három hátizsákkal, menni, mendegélni, este hazatérni. Szóval ez a virág, ügyesek voltatok, köszönjük. És most picikén folytassuk egy találós kérdéssel. Itt van egy lópapa, itt pedig egy szamármama. Tehát ló és szamár. Ha születik egy kicsinyük, hogy hívják azt az állatot, tudjátok? Ló, szamár? Ki van az? Nem csikó, nem póniló. Lódarázs. Tyrannosaurus? Nem. Na, gyerekek, lóból és szamárból összvért kapunk, igaz? Na most mondok egy másikat, picit egyszerűbben. Itt van egy helikopter, ott pedig egy nagy koffer. Helikopter és koffer, na abból mi lesz? Helikopter, jöttök velünk helikopterezni? Akkor gyorsan növesztem mindenki propeller, és szépen átszállunk a mennyezeten, és bejárjuk az égbolt zegécugát. Már is indul a helikopterjárat, csak annyit mondok, hogy kérem, vigyázzanak, az ajtók zárulnak. Ez cuki, meg innen szöveg van. Majd utána Pappis nyílen forog a propellerünk. Ha így a pappis megtörgetek, magasra leszáll a propellert, s akárhová is elrepült velem. Bizony, így a kávéról a kopfere, a háborúban átszállt a tengeren, akár elviszed, akár nem, visszaszáll a kopfere, ha akarsz te is, elülhetsz velem. Beszállás, egy-két hát és magasra száll a helikopterben. Az egész világ kitárul nekünk. Felszállunk a nap közé, a fényes csillagok közé, de jutunk végig, helikopterezünk bizony. A fény nem túl nagy, de jól repül, vigyázz! És műszer van, meg kormány van belül, jól beúszod a lábadat, a szíjjal betöltheted magad, s magunkra zárjuk a fedelét fölül. Beszállás, egy-két hát és magasra száll a helikopterben. Az egész világ kitárul nekünk. Felszállunk a nap fölé, a fényes csillagok közé, a te jutott végig helikopterezünk. Most kijöttök, egy-két hát és magas a helikopter. Egy kicsit hangasabban az egész kitár. Alakul, jó lesz a felszállnak a fény. Te helikopter. Utoljára együtt, egy-két hát és magasra száll a helikopterben. Az egész világ kitárul nekünk. Felszállunk a nap köré, a fényes csillagok közé, a te jutó végig helikopterezünk bizony. Felszállunk a nap nem látod, be nincs hely kimenni. a fényes csillagok közé, a te jutó végig helikopterezünk. Na de mi még itt vagyunk és ti is, ugye? Akkor egy másik találós kérdéssel folytatom. Tudjátok-e, hogy mi az a zebra? Mi az a zebra? Egy állat, igaz, afrikai szavannákon szokott ráptatni a zebra. Mit hívunk még zebrának? Ott, ahol átkelünk az úttesten, igaz? Ez a fekete-fehér csíkos, ugye a kijelölt gyalogos átkelőhely, az a zebra. És mondjátok, hogy megyünk át a zebrán? Valahogy így, hogy... Ugye nem? Akkor talán így, hogy békaügetésben? Ugye, hogy nem? Akkor talán így, hogy...
hanem alaposan szét kell nézni, igaz? Először, gyerekek, melyik irányba nézünk el? Először mindig balra nézzünk csak el balra, jön valami? Nem jön semmi? Utána elnézünk jobbra, nézzünk csak el jobbra, jön valami? Ha tiszta a levegő, mielőtt lelépnénk, még egyszer elnézünk balra, és ha akkor sem jön semmi, akkor határozott léptekkel átkelünk az úttesten, igaz, gyerekek? Van még egy segítségünk, rendőrbácsi mutatja, hogyha piros a lámpa, akkor nem megyünk sehova, vigyázva vágjuk magunkat, nem szabad menni. Ha zöldre vált, akkor szabad átkelnünk az úttesten, igaz, gyerekek? Na jó, de akár piros a lámpa, akár zöld, tehát ha zölden világít, akkor is mindig szét kell néznünk először. Balra, aztán jobbra, megint balra, és indulhatunk. Na, most mindezt megtanuljuk egy dalban, úgyhogy következik a zebra. Tudjátok, ezt csak a vicc kedvéért csináltuk, nem szabad gumigitárral a rendőrbácsi bántani, hiszen ő csak azért, hogy segítsen nekünk, igaz, a biztonságos átkelésben. Tehát még egyszer, gyerekek, mi a szabály, tudjátok? Utoljára ismételjük el. Nézze arra, ismét arra. A piros, a zöldnél mehet, zebra, az. Látások, nagyon ügyesek voltak. Köszönöm szépen!
Tudjátok, mit csinálok most, amikor azt csinálom, hogy... Mit csinálok most? Lélegzem, levegőt veszek, ugye beszívom a friss levegőt, aztán kifújom az elhasznált levegőt. És tudjátok, hogy mik állítják elő nekünk a friss levegőt, az oxigént? A levelek, a zöld levelek, a fák lombkoronája, minden, ami zöld, ugye, ők állítják elő nekünk, ezért fontos, hogy ültessünk gyerekek minél több fát, igaz? És zöld növényt, hogy friss levegőt termeljenek nekünk, friss oxigént. Ősszel és tavasszal kiváló az alkalom erre, hogy egy kicsit fát ültessünk, és hogy kell fát ültetni, azt most megmutatjuk nektek. Vegyük elő a kezeket, mindenkinek kezében egy kis malócska, és elültetjük együtt, hogy itt a kis mag, jó helyen, kezemben kis ásó, ő most elvetem. Figyeld, apa, hogy csinálja, hogy te is csinálhassd majd utána. Ültes fát, hisz lombovát, árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rá. Ültes fát, hisz lombovát, árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rá. Ültes fát, ültes fát, ültes fát, ültes fát. Csinálja, hogy te is csinálhass majd utána. Ültes fát, hisz lombodát, árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rá. Ültes fát, hisz lombodát, árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rá. Ültes fát, ültes fát, ültes fát, ültes fát. Ültessünk együtt egy nagy fát! És ültes fát, itt lombodát, árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rád. Ültes fát, hisz lombodát, csak tiszta ülő, friss levegő, áldásra száll rád. Ültes fát, hisz lombodát, árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rád. Ültes fát, hisz lombodát, csak tiszta ülő, friss levegő, áldásra száll rád. Ültes fát, ültes fát, ültes fát, ültes fát, ültes fát, ültes fát, 100-szor is ültes fát. Köszönjük szépen! Eltettük a kisfánkat, legközelebb a következő koncerten majd együtt meglocsoljuk. Addig mi vigyázunk rá csillagszeművel. Gyerekek, mondjátok, ki találkozott már a húsvéti nyuszival? Ilyen sokan? Szeretnétek most is találkozni vele? Oké, már is érkezik hozzánk. Nagy szerencsétekre itt van személyesen maga a húsvéti nyuszi. Tessék! Na de képzeljétek el, nem egyedül jött, hanem jött vele az Iker tesója. Itt van rögtön. Látjátok? Hasonlítanak egymásra, mint két tojás, mint két húsvéti tojás, annyira. Na de mégse teljesen egyformák, nem egypetéjű ikrekről van szó, hanem kétpetéjűek. Van közöttük sok apró kis különbség. Gyerekek, aki különbséget lát, az majd szépen nekem mondja, és én meg majd világát hirtelen, jó? Mondd te az első különbséget. Nagyon jó, látjátok, az egyiknek a nyakkendője
Lila színű, látja mindenki? A másik nap pedig piros, nagyszerű. De mi? Nagyon jó gyerekek, az egyiknek van bajsza, mindenki látja? A másiknak nincs bajsza, ez is jó. Látjátok, a tojáson van egy zöld díszítő csík. Ott nincsen semmi, a másikon vannak még ilyen kis színes, világos pöttyök. Látja mindenki? Nagyszerű, még mindig van különbség. Nagyon jó, az egyik nyuszinak egy fogalom, mindenki látja? A másiknak pedig kettő. Nektek hány fogatok van már? Ha minden koncert végén megszámoljuk mindenkinek a fogát, oké? Na menjünk tovább, van még különbség. Mi van a fülével? Az egyiknek teljesen sima a füle, a másiknek a kockás fülű jó személyes, majdnem. Ugye bele lehet látni a hallójáratába, ugye a másiknak a fülében nagyszerű, még mindig van különbség. Ki látott egy különbséget, na? A lába, ez is jó, az egyiknek látszanak a lábujjai, ahol behúzza a karmocskáját, látja mindenki a lábujjai? A másik teljesen sima a talpa, nem látszik. Nagyon jó, még mindig van különbség. Az egyik nyuszinak teljesen fekete a szeme, látjátok? Látja mindenki, fekete szeme van? A másiknak a szemében pedig megcsillan ez a szép márciusi napfény. Vagy a neonfény? Valami ilyesmi. Szóval nagyon jó, megvan a szemkülönbség is, van még mindig különbség? A masnyát már mondtuk, van még különbség? Egy utolsó különbség még van. A bajuszát már mondtuk? Nem hallom semmit, akkor az utolsó különbség, látjátok a tojás csúcsán. Van egy piros pöttyöcske itt. A másikon pedig nincs, úgyhogy nagy tapsot, picikéig megvan, minden különbség, ügyesek voltatok. Gyerekek, egy picit szálljatok le a színpadról, mert nem fogunk elférni, jó? Legyetek kedvesek, mindenki szálljon le a színpadról, mert nem lesz elég helyünk a következő műsorszámhoz, hiszen valami igazán különleges következik, amikor azt kérdezem majd, hogy hova mész, fa levél? Mondjátok azt mindannyian, hogy Afrikába, oké? Próbáljuk meg! Hova mész, fa levél? Afrikába. Csak picit hangosabban valahogy így, hogy hova mész, fa levél? Afrikába. Azt már hallottam, jó van? Utána úgy mondhatjuk, hogy boldog Afrikába születni. Tudtok így olázni, mint a kicsit? Ez az! Utána a bambákon, zebraháton, ügetni. Tudtok így váltani, mint a zebrát a szavannákon? Oké, zebra csorda, állj, pihenj, nyugszik, fekszik, ül. Utána a húsmanok nagy barátja lehetnék uralja. Tudjátok ki ő? Nem, álljátok, majd én fordítok, értek a nyelvükön. Tudjátok ki ő? Hát egy igazi tőzsgyökeres debreceni húsman. Így néz ki, és így csinálnak, hogy uralja. Tudtok ilyet? Uralja. És végül kismajmok leszünk, úgy csináljuk, hogy egész nap fán ülve banán. Ehetnék. Nem fog mindenkinek, gyerekek? Na, próbáljuk meg még egyszer. Hova mész, fa levél? Afrikába. Boldog Afrikába. Születni. Bambákon, zebraháton. Ügyetni. A húsmanok nagy barátja. Lehetnék egész nap fán ülve banán. Ehetnék. Na, egy kis majomkodás belefér, úgyhogy következzen, gyerekek, a fantasztikus állati Afrika. Hova mész, fa levél? Afrikába. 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 Születni. Bambákon, zebraháton. Ügetni. Húsmanok nagy barátja. Lehetnék uralja. Egész nap fán ülve banán.
Bár szeretnék, nem lenne kedvem, hogy az oroszlánnal nincs elkedjem. Hey, hadd halljak egy oroszlán költést! Még egyszer! Bár szeretnék, nem lenne kedvem, hogy az oroszlánnal nincs elkedjem. Hova mész, ha levél? Hova mész, ha levél? Hova mész, ha levél? Hova mész, ha levél? Utoljára! Holnap Afrikába születni! Almákon, zebramákon ügyetni! A húsmanok nagy barátja lehetni! Egész nap fán ülve banán ehetni! Bár szeretnék, nem lenne kedvem, hogy az oroszlánnal nincs elkedjem. Ott vagyok egy oroszlán költés! Még egyszer! Bár szeretnék, nem lenne kedvem, hogy az oroszlánnal gyerünk oroszlánok! Köszi szépen! És aki még nem állt fel, most gyorsan álljon talpra, gyerekek, mindenki gyorsan két lábra! Hiszen jön az év legviccesebb játéka. A címe tudjátok azt, hogy utánozás, majomszokás, az a játék lényege. Gyerekek, szálljatok le a színpadról, ne gyertek fel a színpadról, mert nem fogunk elférni. Szépen gyertek le a színpadról, és utánozunk együtt csillagszeműt. Ha integet nektek, hello, ti is integettek. Ha megvakarja a fejebúgyát, ti is megvakarjátok. És a játék végére kis majomból átalakulunk egy másik állattá. Minden világos? Kezdhetjük a játékot? Na akkor